Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursusfix csatornát nézitek, és ma egy olyan cuccot hoztam nektek, amiből az egyiket ki fogok sorsolni részletekre. Közel vagyunk az 5000 feliratkozóhoz, és úgy gondoltam, hogy egyeztetek a gyártóval, hogyha már úgyis küld egy bemutató darabot ebből a csodálatos eszközből, mert szerintem zseni, amit csináltak vele, ezt be fogom nektek mutatni, nem szponzorációs tartalom, nem kapok érte egy centet se, annyit egyeztettem a gyártóval, hogy elküldtek nekem egy tesztdarabot, és megmondtam nekik, hogy mivel közel járunk az 5000 feliratkozóhoz, küldjenek már még egyet, amit kisorsolhatok, de már a specifikációk alapján annyira megtetszett nekem ez az eszköz, hogy magamnak mindenképp szerettem volna egyet, ezért kértem részletekre is egy darabot, valaki meg tudja nyerni. A részleteket a videó végén elmondom, viszont most hadd mutassam meg nektek a GuliKit Goku 2 adapterét. Bontsuk is ki akkor a nyereményt, ez lesz a nyeremény, ez egy teljesen szűzbontatlan eszköz, és nézzük meg, hogy mit kapunk a csomagba. Közben elkezdem nektek mondani, hogy mire is hoz megoldást ez az eszköz. Ugye megvehetsz egy drága Edge kontrollert, egy effektív drága PS5 DualSense Edge kontrollert, vásárolhatsz egy sima DualSense kontrollert, vásárolhatsz egy Xbox kontrollert, egy Elite 2-es Pro kontrollert, és azt tapasztalod, hogy az adott kontrollert csak nyögvenyelősen tudod akár PC-vel használni, vagy még rosszabb, semmilyen más konzollal nem fogod tudni használni, és erre hoz megoldást nekünk ez a kis csodálatos kütyű. Úgy néz ki, mint egy pendrive, ez egy kis stick, és kapunk is hozzá egy nagyon-nagyon részletes litániát, hogy milyen kontrollerekkel kompatibilis, és hogy és mint tudod csatlakoztatni, és mihez tudod csatlakoztatni. Ugye nagyon fontos, hogy ez nem egy csak laptophoz, vagy csak számítógéphez való kütyű, ezt használhatod akár egy Xboxhoz is, használhatod akár egy Nintendo Switchhez is, használhatod igazából egy Steam Deckhez. Egy csomó olyan variáció van, ami hasznossá fogja neked tenni ezt a kis kütyüt. Mutatok egy példát. PS4-nél és Xbox-nál úgy oldották meg, hogy első körben rá kell csatlakoztatnod az Xboxodhoz kapott gyári kontrollert a sticken keresztül a konzolhoz, és innentől kezdve már rácsatlakozhatsz a stickre, akár egy sima DualSense kontrollerrel is. Tehát ha van egy nagyon rossz, driftelő kontrollert, de te szeretnél építeni egy egyedi PS5 kontrollert, vagy közben már vettél egy PS5 kontrollert, simán meg tudod azt oldani, hogy az Xboxot átvered egy saját kontrollerével, mint hogyha azzal játszanál, de közben a PS5 kontroller van becsatlakoztatva. Ugyanez érvényes a PlayStation 4-re is, így gyönyörűen vizualizálják a megoldást. Ennél a két konzolnál van csak az, hogy szükség van a gyári kontrollerre is. Igaz, hogy ez egy kis megkötés, de nézzük pozitívan, hát megoldotta a GuliKit, van lehetőség Xboxon akár PlayStation 5 kontrollerrel játszani, de hát ki akarna azzal játszani? Például az, akinek nem csak egy konzolja van otthon, és mondjuk egy PS5-höz épített egy elég komoly kontrollert, akár egy egyedi építést, és szeretné az összes többi eszközén használni. De nekem nem ez a fő szempont, hanem az, hogy Edge kontrollerrel natívan, vagy akár sima PS5 kontrollerrel natívan tudok a PC-men játszani úgy, hogy nem egy gagyi bluetoothos kapcsolattal, hanem rendesen natív kapcsolattal, ahol működnek az adaptív ravaszok, a touchpad, és minden más, mint hogyha egy PlayStation-on játszanánk. Na ezt fogjuk most megnézni. Egyetlen egy kikötés van, PS5 konzolnál sajnos nincsen lehetőség mondjuk Xbox kontrollerrel játszani ezzel a megoldással. Ezt inkább olyanoknak ajánlom, akiknek már van egy PS5-ük például, de van mellette PC-jük, ami szoktak játszani, vagy bármilyen más konzoluk, de a PS5 kontroller a kedvencük, de ettől függetlenül minden más platformon is szeretnének egy jó kontrollerrel játszani. Vagy olyanoknak tudom ajánlani, mint amilyen én vagyok, hogy PC-n játszok, de imádok kontrollerrel játszani, és nagyon szeretem a Sony által kiadott PC-s játékokat, amik támogatják az adaptív ravaszt,
de nagyon nem szeretek USB-ről játszani, mert kanapéról szeretnék játszani, és erre hoz megoldást ez a kütyű. Jó, be is fogom most mutatni, hogy hogyan történik az első lépések, hogy mit is kell pontosan csinálni, és hogyan is érhetjük el azt, hogy natív módon ez az Edge működjön benne a gyroszkóp, mindent lásson a szoftver, amivel éppen játszunk. Na tehát, itt is vagyunk a műhelyben a laptop előtt, ugye alapvetően, ahogy mondtam is, a saját példányt, amit én kaptam a GuliKit-től, azt ugye már bevetettem a saját számítógépemen, viszont ez egy teljesen szűz laptop, effektív ebben a tekintetben, és még nem volt rá soha nem csatlakoztatva ilyen stick, és ezt fogom most megmutatni, hogy mik az első lépések, hogy mit is kell csinálni. Le fogom rakni a leírásban ezt a linket, ahol eléritek magát a terméket, ugye itt vannak a megvásárlásra is a linkek, viszont itt tök részletesen leírja, hogy mire is lehet használni. Ugye itt Windows 7-től, Android 9-től működik, Switchre, Switch 2-re, SteamOS-re, Holo 3.4-re, PS4, Xbox One, Xbox Series SX. Ugye, ahogy mondtam is, itt a PS5 az nincs bent, mert a PS5-be csak sajnos PS5 kontrollert lehet használni, viszont ahogy mondtam is, nekünk most nem ez a lényeg, hanem azt szeretném bemutatni, hogy a PS5 kontrollert hogyan tudod csatlakoztatni a laptopodhoz. Ugye alapjában véve az Xboxokhoz van egy ilyen kis vezeték nélküli kütyű, és eddig PS5 kontrollert kizárólag Type-C-n keresztül tudtunk úgy csatlakoztatni, hogy támogassa az adaptív ravaszt, és hogy minden más is elérhető legyen. Első körben, ahogy megkaptad ezt a kis kütyüt, rácsatlakoztatod, bedugod ugye az USB-be, elkezd villogni, és igazából innentől kezdve már feltelepül és elkezdheted a párosítási metódust, viszont mi most nem ezzel fogunk kezdeni, hanem a gyártó utasításainak megfelelően, ezt is berakom nektek a leírásba, le fogjuk szedni a legújabb szoftvert hozzá, ez a 3.3-as. Hogyan történik ez? Rámenjünk a letöltésre, beírjuk ezt a nem vagyok robot kódot, oké, letöltött, megnyitjuk, és fogjuk, és itt, ahogy látjátok, itt már van telepítési instrukció, stb. Itt fogjuk, és ezt mondjuk másoljuk, és beillesztjük mondjuk ide a dokumentum mappába, teljesen mindegy, hogy hova, azon, hogy kicsomagolt állapotban van így már. Kihúzzuk a sticket, és van az oldalán egy gomb, szóval miközben a gombot lenyomjuk, közbe csatlakoztatjuk az USB-hez, ilyenkor a stick egy pendrive-ként fog megjelenni. Már nyitom is meg. Ide nyomok egy másolást, és itt, ahogy látjátok, ez a GuliKit 2.0 egy pendrive-ként jelenik meg. Nyomok egy beillesztést, és ahogy rákattintottam a beillesztésre, ez nem egy sima másolás, hanem már egyből telepít is, fogja magát és önállóan újraindul, és ahogy újraindult, már rajta van a 3.3-as firmware. Ezt onnan is fogod tudni, hogy a villogása egy ilyen pulzálóvá megváltozik az előző villogóról, mivel én az enyémet, effektív a lentit, azt 3.2-esre telepítettem fel, ezért most feltelepítjük azt is 3.3-asra. Csatlakoztatom újra, hogy lássátok a villogást, így alapvetően így villog, kihúzom, nyomva tartom, úgy csatlakoztatom, megjelent a GuliKit, látjátok 3.2, és akkor fogom, beillesztés, rámásolt a 3.3-at, az eszköz újraindul, és ugye közben telepít, és ahogy elkezd ilyen finoman pulzálni, kész is, tehát ennyi volt, megkapta 3.3-ast. Azt tudni kell, hogy egy hét alatt jött ki ugye az új, szóval igazából nagyon gyorsan frissítgetik és javítgatják. Le is írják itt, hogy miket sikerült javítani, milyen problémák voltak, miket oldottak meg, de az a lényeg, hogy folyamatos támogatása van az eszköznek. Na tehát, most, hogy ezt rácsatlakoztattuk, simán csak bedugjuk, és megfogunk egy Edge kontrollert, esetünkben ezt bekapcsoljuk, és ahogy látjátok is, villog, hogy keresi, hogy merre van arccal, ugye nem tud még rá csatlakozni egyelőre. Ezért bekapcsoljuk a
párosítás módba. Innen tudod, hogy párosítási mód van, és a GuliKit kütyüt is hosszan megnyomjuk, hogy párosítási módba kerüljön. Látjátok, kéken villog, ez is villog. Ugye ezt úgy oldottuk meg, hogy ezt a felső gombot és ezt a PlayStation gombot nyomtuk meg hosszan, így kerül bele ebbe a Bluetooth-os párosítási módba. Én ilyenkor legutóbb azt csináltam, hogy kihúztam egyszer, visszadugtam, aztán kihúztam még egyszer, bedugtam, és már csatlakozott is. Őszintén megmondom, hogy nem tudom, hogy miért így csatlakozott, de egyszer-kétszer kihúztam, hogy hallottátok a háttérbe muzsikált egyet, és mivel párosítási módban volt, ahogy ez be lett dugva, egyből csatlakozott. Ugyanígy oldottam meg lent is, nem tudom, hogy alapvetően miért így működik. Na, és ahogy látjátok is, megjelent ez a jel, hogy Bluetooth-on csatlakozva van. Meg is nézzük, megmutatom nektek, nagyon érdekes. A gamepad teszterrel meg fogjuk nézni, nyomunk egy gombot, és azt látod, hogy egy Xbox 360 kontrollerként csatlakozott. Egyébként minden működik, mindent érzékel, viszont ebben az üzemmódban, mivel az Xbox kontrollerben nincsen gyroszkóp, nincsen touchpad, ezeket nem fogja tudni ő érzékelni. És akkor itt jön a varázslat, ugye ez így egy sima Bluetooth-os bármilyen csatlakozásnak megfelel, és lenyomom, miközben csatlakoztatva van 5 másodpercig a gombot az eszköz oldalán, és átvált ilyen kék színre. A kontroller elsötétül, és megjelent az, hogy DualSense vezeték nélküli kontroller. És ebben a módban már a PlayStation alkalmazás is felismeri tökéletesen, mint DualSense vezeték nélküli vezérlő. Ez teljesen vezeték nélkül van csatlakoztatva. Akkor nézzük meg a DualSense kalibrációs felület mit szól hozzá. Kidobja, ő nem támogatja, viszont a Drift Guard támogatja, és ami a legfontosabb, hogy itt már tudunk tesztelni. Nézzük meg, hogy az, amit ígértek, az tényleg működik-e, tényleg látja-e, és hogyha látja, akkor mit is látunk. Nézzétek meg mozgatásnál. Gyönyörűen látszik, hogy a gyroszkóp érzékel. Tökéletesen látszik, hogy érzékel a gyroszkóp, és az adaptív ravaszokat is megnézzük, hogy tudjuk-e használni. Nézzétek! Vagy halljátok is. Az adaptív ravaszok is működnek. Ugye ezt ebbe a Drift Guardba úgy tudod csinálni, hogy lenyomod ezt a gombot, és akkor a négyzet azzal lehet kibekapcsolni, ugye tesztnél, de mindegy, ez maga egy tesztfelület, de az a lényeg, hogy innentől kezdve játékokba is fogod tudni majd használni. Lejjebb görgetem, itt fel is sorolja, hogy a Goku 2 milyen játékoknál, ugye a haptikus visszajelzés milyen játékoknál fog működni, és ugye itt fel is sorolja, hát értelemszerűen Sony címek, és itt részletesen láthatod is, hogy mikben működik. Én most jelenleg egyébként a Dying Light the Beast-tel játszok, ezzel ütöm el így a mindennapokat, Edge kontrollerrel, nagyon jól működik, nagyon szeretem, és ugye ahogy mondtam is, kanapéról lehet játszani. Jó, hát igazából ezen felül, ahogy látjátok, Elite 2-vel, Switch 2 Pro-val, egy csomó mással is kompatibilis, de én azt gondolom egyébként, hogy nekünk ez az, ami számít, hogy a PS5 kontroller és a Goku 2 adapter elérhetővé tette számunkra azt, hogy natívan, vezeték nélkül tudjunk játszani, úgy, hogy a drága kontrollerünk nem úgy viselkedik, mint egy gagyi Bluetooth-os kontroller. A nyereményjátékról pedig hát annyit, hogy ezt a már most általunk frissített darabot megkaphatja egy szerencsés, akit ki fogok sorsolni az 5000 feliratkozót követő egy vagy két videóba. Pontosan még nem tudom, nem akarok semmit fixre vállalni, az biztos, hogy ki fogom sorsolni, de tudjátok, hogy van ez az élet, mindig közbehozhat valamit. Tehát ki fogom sorsolni, annyi kérésem lenne, hogyha szeretnéd megnyerni ezt a Goku 2-es vezeték nélkül adaptert, akkor iratkozz fel a csatornára, kommented, hogy pontosan milyen variációban szeretnéd használni, tehát mondjuk PlayStation 5 kontrollerrel szeretnéd PC-vel használni, vagy mondjuk Nintendo Switch
kontrollerre szeretnéd Steam Decken használni. Szóval az a lényeg, hogy írd le nekem, légy szíves, mert kíváncsi vagyok, hogy milyen igények vannak, hogy ki hogy szeretné használni. Én úgy érzem az eddigi megkereséseitek alapján, hogy ti is inkább ezt a natív PS5 kontroller támogatást kerestétek egyszerűen, hogy ne kelljen agyon bonyolítani, ezt kerestétek PC-hez. Ha bármi kérdésetek van ezzel a termékkel kapcsolatban, tegyétek fel a komment szekcióba, vagy a lenti linken keresztül nyugodtan vegyétek fel a kapcsolatot a Gulikittel, és hogyha bármi olyan kérdésetek van, speciális kérdésetek van, fognak válaszolni, nagyon, nagyon korrektek, nagyon rendesek, és szoktak válaszolni minden kérdésemre, nekem is. Légy szíves, írjátok le a komment szekcióban, hogy milyen hasonló megoldásokat ismertetek eddig, amivel PS5 kontrollerrel tudtatok, vagy akár más kontrollerrel tudtatok PC-n játszani, vagy éppen ezt vegyíteni, akármilyen variációk, osszuk meg egymással a tapasztalatainkat. Köszönöm, hogy velem voltatok, a következő videóban találkozunk, sziasztok!